Szeretettel köszöntök ismét tehát mindenkit itt az STL Fizika Intézet nyílt napján. Ahogy az előbb elhangzott a bevezetőben, következő második élő fórumbeszélgetésünket folytatjuk most körülbelül 12 óráig. Szeretettel köszöntöm a résztvevőket, akiket most röviden be is mutatok. Hárman-hárman jelentek meg itt a felkérésünkre, hárman a kollégák közül most is az egyetemen dolgoznak itt az intézetünkben, hárman pedig nálunk szerzett diploma birtokában különböző területeken, más és más munkahelyeken kamatoztatják itt megszerzett tudásukat és képességeiket. Hadd köszöntsem akkor az STL Fizika Intézetéből dr. Bozóki Zoltán egyetemi tanárt, a fotoakusztikus kutatócsoport vezetőjét, dr. Erdélyi Miklós egyetemi docenst, a Advanced Optical Imaging kutatócsoport vezetőjét, dr. Barna Barnabás csillagászt, az STL Astrofizikai kutatócsoport munkatársát, illetve másik három szereplőnket, legalább ekkora szeretettel és köszönettel, Kőrös Csabát, a Bosch önvezető járművekkel foglalkozó részlekének Product Owner beosztásban dolgozó kollégáját, ő majd kicsit részletesebben mesél erről, hogy mit is jelent ez. Major Balást, az előbbi kisfilmben bemutatott Eli Alps Lézeres Kutatóközpont munkatársát, csoportvezetőjét, illetve Szabó Lóránt kollégánkat, aki pedig a Semilab szoftverfejlesztői részlegét vezeti. Ez lesz most a kis csapatunk. Először is akkor talán a utóbbi három kollégánkkal kezdenénk, hiszen az, hogy itt fizikusként, vagy a Fizika Intézetben, vagy a kutatócsoportban mivel lehet foglalkozni, arról már részben láttak információkat, kedves érdeklődőink. Először akkor talán beszéljünk arról, hogy fizikával mit is lehet kezdeni azon túl, hogy szó szerint értelemben vett fizikát, vagy fizikai kutatómunkát csinál az ember. Az előbbi kis videónkban egy pénzügyi területen dolgozó kollégánkat láttuk, most pedig akkor először Kőrös Csabát kérdezném arról, hogy vezető autókkal foglalkozni, hát ez nem egy valami mérnöki feladat, hogy kerül oda egy fizikus? Most mondanám azt, hogy ez egy relatíve különleges terület, de az az igazság, hogy nagyon sok kollégám van, aki ugyancsak fizikusi pályáról érkezett, és nagyon sokan vagyunk ezzel a képesítéssel. Új a terület, az igaz, viszont nagyon pont emiatt, hogy újszerű, pont emiatt nagyon sokszor nagyon jól tud jönni az, hogy az ember megtanulja az egyetemen azt, hogy hogyan tud különösen kritikusan gondolkodni, illetve analitikusan. Tehát én így kerültem alapvetően ide, sok mérnök van, tehát kimondottan képzés nincsen ma Magyarországon, ahol önvezető autók szoftverfejlesztésével lehetne foglalkozni. Tehát az autóiparban egyre inkább elterjedt, hogy egyre komolyabb szoftverfejlesztési igények vannak, tehát éppen ennek nyomán nagyon sokan megjelennek az iparban, a matematikusok és a fizikusok egyaránt. Köszönöm, és mennyire volt egyértelmű az út, ezt majd másoknak is fel fogom tenni ezt a kérdést, hogy na, fizikus diploma, és akkor irány az önvezető autók, illetve járműipar világa. Hát nem volt egyértelmű. Viszonylag kinyílt nekem az egyetem után a világ, tehát nagyon sok felé tudtam nézelődni. Tehát ebből a szempontból biztosan nagyon jó a fizikusi diploma, hiszen nagyon sok lehetőség van, nagyon sok mérnöki, illetve szoftverfejlesztői terület van, amit az ember meg tud pályázni. Számomra ez volt az egyik legizgalmasabb, legvonzóbb terület. Én egyetemen is be tudtam kapcsolódni autóipari szoftverfejlesztéssel kapcsolatos területekre. Elképzeltem, hogy arról is mesélek egy pár szót, hogyha időnk engedi, tehát erre is volt lehetőség, tehát nekem eléggé egyértelmű volt utána, hogy amikor sok lehetőségből tudok választani, akkor ez egy különösen izgalmas, és olyan terület volt, ahol már némi tapasztalatot szereztem korábban. Köszönjük. Kanyarodjunk akkor Szabó Lóránt kollégánkhoz, aki szintén első hallásra nem feltétlenül rögtön a fizikus végzettség gondolnak azok, akik meghallják a szoftverfejlesztést, a szoftverfejlesztési tevékenységet. Lóri, kérlek, mesélj erről egy pár szót, illetve magadról is. Én a Szegedi Egyetemen, ugye itt a fizika doktori képzésében részt vettem,
és hát 18-ban már a disszertációmat megírtam, és utána úgy döntöttem, hogy engem érdekelne az ipari szféra, és emiatt volt is egy lehetőség, hogy el lehet menni egy ilyen ipari céghez, a Semilab ZRT-hez szoftvert fejleszteni, és hát maga a cég mérőgépeket fejleszt, mérőgépeket gyárt, és hát a különböző területeken, tehát kijelzőiparban, félvezetőiparban, napelemiparban, illetve van kutatásfejlesztés is, mert alapvetően ugye fejlesztő cég vagyunk, és hát lényegében itt, mivel tényleg mérésről van szó, tehát itt a fizikusokat is ugye alkalmaz a cég, és a szoftverfejlesztés során gyakorlatilag a fizikusokkal együtt, szorosan együttműködve az igényeket igényeknek megfelelően a szoftvert fejlesztjük. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy a mérőberendezések ugye most így egyszerűen van a hardware, meg van a szoftver, és a szoftver részét, tehát ami a mérést, például a mérést lebonyolítja, ezeket az igényeket mi lefejlesztjük, amit szeretnénk. Hát az, hogy tudom én, ezt a mérést csinálja meg a mérőberendezés. Eredetileg én szoftverfejlesztőként kezdtem a pályafutásomat a Semilabnál. Mostanra már egy szoftver, pontosabban kettő szoftverfejlesztő csoportnak vagyok a vezetője jelenleg. Köszönöm szépen. Az előző két rövid kis mini interjúm kapcsán ezt tapasztalták meg kedves nézőink, hogy igen, a fizika az egy olyan általános érvényű dolog, amit tényleg számos területen lehet használni, illetve hogy erről mindjárt beszélgetünk még, maga a fizikusi gondolkodás problémamegoldó képesség az, ami talán igazán hasznos lehet. Előtte még röviden két kicsit mond, hagyományosabb, hogy a fizikához tényleg szorosan kötődő kutatási irányon tevékenykedő kollégánkat kérdezném, Major Balást, a lézerfizika kapcsán, vagy Barnabást a csillagászat kapcsán. Ezt, hogy Balázs, hozzád fordulok. Te ugye egy szegediként, vagy a Szegedre érkezőknek is egyből nagyon feltűnő látványos intézményben, az Eli Alps Lézers Kutatóközpontban dolgozol. Hogy jött ez a lehetőség, és milyennek éled meg a napjaidat, mint kutatófizikus? Hát igen, a lézerfizikának ugye megvan a hagyománya Szegeden, és hát ahogy ugye az egyetemen folyó kutatásoknak is igen nagy része lézeres kutatásokat jelent, vagy legalábbis a lézereket alkalmazzák hozzá. Nekem is mind a diplomamunkám, mind a doktori disszertációm ilyen kutatási területen történt, ilyen tématerületből írtam. Úgyhogy úgymond egy nagyon jó lehetőség volt, hogy néhány évvel ezelőtt ugye elkezdődött az Eli Alps-nak a megvalósítása itt Szegeden, és ilyen szempontból eléggé adott a lehetőség, tehát amikor én a doktori disszertációmon dolgoztam már, akkor kutattam az attoszekundumos fizika tudományterületén, ami ugye az Eli Alps Kutatóintézetnek a fő profilja, így már a disszertáció írása alatt tehát jelentkeztem az Elibe, és felvételt is nyertem. 2016. januárja óta dolgozok ott, az utóbbi másfél évben, vagy másfél évvel ezelőtt lettem körülbelül csoportvezető, ami most már az utóbbi egy évben azt jelenti, hogy két laboratóriumért, az ott lévő eszközökért, lézerekért, nyalábvonalakért is felelős vagyok, és egyébként én azt a részét nagyon élvezem, bár nehézségekkel is jár értelemszerűen, hogy amellett, hogy kutatást is végzünk, azért ez egyfajta menedzsmentet is jelent, hogy hogyan lehet akkor, hogy a mi kutatóink, a külső kutatók, hogyan lehet leszervezni azt, hogy minden hatékonyan, effektíven működhessen nap mint nap. Köszönöm, és különösen az utolsó gondolatok azok, amiben most kicsit még belekapaszkodnék, hiszen folyamatosan csak használjuk ezt a szót, hogy igen, kutató vagyok, kutató munkát végzek, de hát ennek azért meglehetősen sok eleme van, akár egyetemi, akár kutatóintézet vagy ipari környezetről beszélünk. Kicsit talán még arról
mesél, hogy ezt jobban el tudják képzelni. Kedves nézőink, hogy mit jelent az, hogy valaki kutat? Tehát hogy telik egy kutató munkanapja, bemegy reggel és kutat reggel 8-tól 5-ig, vagy ennek vannak különböző fázisai? Hát itt azért itt is elég sok területre lehet osztani a dolgot, ezt mindenképp kiemelném, tehát két fontos kategóriának mondanám, az én szemszögemből, ahogy én látom, legalábbis vannak ugye, hogyha most csak fizikusokra redukáljuk a dolgot, akkor vannak elméleti és kísérleti fizikusok, a kettőnek különböző, tehát egy munkanapja máshogy néz ki. Én úgy gondolom egyébként, hogyha valaki fölmegy az STL Fizika YouTube csatornájára és meghallgatja Hag Szabolcs bemutatkozó kis videóját, akkor egy jó kis összefoglalót kaphat arról, hogy milyen elméleti fizikusnak lenni. Egyébként ő is az ELI-ben dolgozik, úgyhogy én inkább a kísérleti vonalon dolgozom, így, hogy laborban dolgozunk. Nekünk sok napunk azzal telik, hogy lemegyünk a laborba reggel, ott be kell indítani a berendezéseket, meg kell nyomni a lézernek bekapcsoló gombot, most ez így nagyon jó hangzik, valójában nem csak ennyiről van szó. Ugyanígy be kell kapcsolni az attoszekundumos nyalábvonalon a bekapcsoló gombot. Ez egyébként, mivel egy eléggé, ez egy legó gyakorlatilag, amit mi csinálunk, csak egy sokkal menőbb, mint az, amit a boltban lehet kapni. Ezeknek a kis legóknak a megfelelő összerakásával, meg az összeillesztésével bekapcsoljuk reggel a nyalábvonalat, és utána kísérleteket végzünk, ami azt jelenti, hogy különböző kamerákkal, vagy egyéb szenzorokkal, detektorokkal különböző fizikai vizsgálatokat végzünk, vagy folyamatokat vizsgálunk. Ezt elsősorban így az ELI ABSZ, az nem egy kutatóintézet, tehát itt lenne a másik így két kategória, amit én külön kiemelnék, hogy az ELI ABSZ ugye az egy úgynevezett user facility, vagyis egy ilyen felhasználói kutatóközpont. Mi ezeket a berendezéseket azért működtetjük a kutatóintézetünkbe, hogy a világ minden részéről érkező kutatók elmondják, hogy ők mit szeretnének vizsgálni, meg biztosítjuk hozzá az infrastruktúrát, átalakítjuk úgy a mi lézerünket, meg úgy kapcsoljuk be, hogy az megfelelően működjön. Ehhez persze természetesen nagyon sok legózásra van szükség. Az egyetemen folyó kutatások ilyen szempontból úgy mások, hogy ott azok az emberek vannak, akik ezeket kitalálják, hogy működjön, mit szeretnének ők vizsgálni. Tehát mi egyfajta ilyen kiszolgáló tevékenységet folytatunk az időnk nagyobb részében, még ugye azok a kutatók, akik az egyetemeken vagy más kutatóintézetekben dolgoznak, nem user facility-ben, nem felhasználói kutatóintézetben, ők pedig nagyon sokat gondolkoznak azon ugye, hogy milyen kísérleteket érdemes végezni, és ezt hogyan csinálják. Köszönöm, azt gondolom, hogy aki még nekem nem volt sok fogalma arról, hogy egy kutatói lét az mivel jár, vagy milyen fázisokból áll, az most kis betekintést kaphatott ebbe. Folytassuk is ezt a vonalat, akkor jeleztem egy igazi csillagásszal, Barna Barnabással, aki ráadásul az itthoni mellett külföldi tapasztalatokkal is rendelkezik. Barnabás, kérlek, hozd meg velünk gondolataidat. Köszönöm szépen. Szóval, mint igazi csillagász, én az igazi diplomámat azt itt Szegeden szereztem. Ugye az országban két helyen, még Szeged mellett az ELTE-n van lehetőség arra, hogy valaki csillagász mesterszakon csillagász diplomát kapjon, és ezután, ha nem is kötelező, de kvázi elvárás valamilyen szinten a szakma részéről, hogy az ember az doktori tanulmányait el is kezdje, és ott folytassa a kutató munkáját. Ez, mondom, ez nem feltétlen kötelező, de azt lehet mondani, hogy 10 csillagászból 9-nél ez a szakmai pályának a folytatása. Én a PhD-mat is itt Szegeden kezdtem meg, kutatómunkám pedig felrobbanó csillagokra, úgynevezett szupernovákra fókuszálódott. Ami a csillagászatban még kifejezetten tipikus szokott lenni, hogy úgy mondjam, legalábbis itt Magyarországon, az pedig a külföldi tapasztalatszerzés, illetve a külföldi munkakapcsolatok kialakítása. Mivel Magyarország kis ország, egy kis csillagászati közösséggel, így, ha nem is evidens, de kifejezetten fontos az, hogy az ember kimenjen egy külföldi kutatóintézetbe. Én ez az esetemben, ez München melletti Európai Déli Obszervatóriumnak a központja volt a PhD-m során egy éven keresztül, és ott tapasztalatokat gyűjtsön, új projektekbe kóstoljon bele, új ismereteket szedjen fel, majd remélhetőleg, hogyha a kutató is így gondolja, akkor ezt hazatérve tovább kamatoztassa.
Én is így tettem, majd pedig egy újabb, bő egy évet, majdnem másfél évet töltöttem Prágában, onnét ez év januárjában tértem vissza, hogy folytassam a szupernovák kutatását itt a Szegedi Tudományegyetemen. Köszönöm, és Balázshoz hasonlóan még akkor azzal támadnálak le, hogy kicsit te is meséltél, egy csillagász napja hogyan telik, hogy erről is rendkívül színes kép él az emberek fejében. Halljuk, hogy a te esetedben ez mit jelent. Valóban, gyakran kapjuk azt a kérdést, hogy ugye a csillagász az még mindig távcső mellett ücsörög, és ott néz be a távcső egyik végébe, de most már ides tovább 80-90 éve nem ez a helyzet. Sőt, az informatika térhódításával ez úgy alakult át, hogy a nagy obszervatóriumok, mint például Chilében vagy Hawaii-szigeteken található, itt Magyarországon pedig a Mátra egyik hegycsúcsán, szóval a nagy obszervatóriumoknak a digitális adatait töltjük le, és dolgozzuk fel, majd pedig abból próbálunk különböző analízis szoftverekkel valamiféle tudományt gyártani. Ez azt jelenti, hogy aki elsősorban elméleti kutatásokat végez, mint jó magam is, az idejének nagy részét egy laptop előtt tölt, és gyakorlatilag a munkám nagy részéhez nincs másra szükség, csak egy számítógépre meg stabil internet kapcsolatra. Viszont ami nagyon kellemes legalábbis számomra a munkámban, az a nagyfokú kötetlenség és szabadság. Van ugyan az a projekt, ami most én is dolgozok, és amiből a fizetésemet is kapom, annak ugyan vannak célkitűzései, de a célkitűzések tipikusan több évre szólnak, és több ember között oszlanak meg. Hogy hogyan jutunk el addig a célkitűzésig, az rajtunk múlik elsősorban. Ez jelent egyfajta kutatási szabadságot is, hogy milyen módszerekkel próbálkozunk, vagy például időbeosztás terén is, hogy a napomnak konkrétan mennyi idejét szánom arra a konkrét problémának a megoldására. És emellett még rengeteg más dolog színesíti, vagy más szóval úgy is lehetne mondani, hogy terheli a csillagász mindennapjait, például pályázatok írása, távcsőidő beadványok írása, tudománymenedzsment, cikkírás, illetve aminek szempontjából a csillagászat az kifejezetten egy hálás terület, az a tudományos ismeretterjesztés, amit mi itt Szegedin is nagy erőkkel művelünk, például a Szegedi Csillagvizsgáló nyitvatartásain. Köszönöm szépen! Most pedig akkor Bozóki Zoltán és Erdély Miklós kollégáinkhoz fordulok. Ugye több szempont, többféle területen dolgozó kollégáinktól hallottunk most beszámolókat a saját életükről, illetve a munkavégzésükről. Ti mind a ketten már tényleg sok éve vesztek részt, egyrészt az egyetemi oktatásban, másrészt a kutatómunkában, illetve az ipari tevékenységben, az azokkal való kapcsolatokban is, úgyhogy elég gazdag tapasztalatokkal rendelkeztek talán minden irányban. Fölmerülhetnek olyan kérdések, hogy tényleg mennyire is segíti, vagy mennyire kritikus pont ez egy későbbi elhelyezkedés kapcsán, hogy itt mondjuk a fizikusi tanulmányok során, fizikaszakos tanulmányok során milyen képességet lehet szerezni, illetve az, hogy ti hogy látjátok azt a kérdést, hogy itt a Szegedi Egyetemi Képzés igazán mivel tud hozzájárulni egy fiatal életében ahhoz, hogy sikeres lehessen aztán a munkaerőpiacon. Zoltán, először akkor téged kérdeznélek. Köszönöm szépen. Hát azt gondolom, hogy a szegedi képzésnek a fizikus képzésnek egy nagyon komoly előnye a problémacentrikusság. Tehát gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy a hallgatók a tanulmányaik során nem csak egy ilyen A-ból B-be vezető megoldásokat tanulnak, tehát azt, hogy hogy kell valamit levezetni, vagy hogy kell valamit megmérni, hanem megtanulják azt is, hogy hogyan kell egy problémával szembesülni egyáltalán, tehát hogy látni azt, hogy mi a probléma, és akkor elindulni egy szisztematikus úton, elindulni a problémának a megoldása felé, ami hát buktatókkal is jár, tehát kiderülhet az, hogy a zsákutca, amit az ember eredetileg gondolt, de minden egyes lépéssel hát remélhetőleg közelebb kerülünk a megoldás felé. Én nagyon bátorítom a hallgatókat, és nagyon örülök neki,
amikor bekopognak a laboratóriumunk ajtaján, és kérik azt, hogy akár egy projektmunkába, szakdolgozatba, diplomamunkába, minél hamarabb, annál jobb, kapcsolódjanak bele a kutatásainkba. Már csak azért is, mert azért a mi kutatásaink azok elég jelentős mértékben olyan alkalmazásorientáltak, ráadásul sokszor van az, hogy cégek innovációban, kutatásban kutatásfejlesztésben érdekelt cégek hozzák nekünk a problémát. Tehát valós problémákat kell valós körülmények között megoldani, ami azt jelenti, hogy nem csak elméleteket kell gyártani, elméleteket is kell gyártani, úgymond, de meg kell nézni azt, hogy azt a valóságban hogyan lehet a valóságba átültetni. Tehát olyan, a végső célunk az, hogy olyan műszerek keletkezzenek, olyan mérőműszerek, amiket a valós körülmények között, ne adj Isten, piaci körülmények között használhatók, eladhatók, hasznosíthatók. Tehát én azt gondolom, hogy ez a fajta gondolkodásmód, ez a sikerorientált, eredményorientált, gyakorlatorientált gondolkodásmód áthatja a képzéseinket, illetve a kutatási tevékenységünket. Ezt gondolom, hogy ezért van az, hogy ahogy az előbbi példák is itt az előttem szóló kollégák életpályájából is lehet látni, hogy a nálunk végzett hallgatók, azok ilyen területeken nagyon szépen megállják a helyüket. Köszönöm szépen! Mielőtt átadnám a szót Erdélyi Miklós kollégánknak, közben szeretném szóban is bátorítani kedves aktív nézőinket, hogy bátran tegyék föl kérdéseiket itt a chatfalon. Fogunk rá válaszolni, hogy itt a kollégák nagy örömmel állnak ezek elé a kérdések elé. Addig is akkor, Miklós, parancsolj, tiéd a szó. Köszönöm szépen, hát nagyon sok minden elhangzott. Ugye azért az látszik, hogy egyedi életpályák vannak, és ugye az is elhangzott, hogy mi itt már kicsit régebben végeztünk az egyetemen, ez abból is látszik, hogy relatíve könnyű dolgom van, hiszen az előttem elhangzott beszédeket tartók egy részét tanítottam is, tehát nagyon jó érzés egyébként, hogy nagyon sokan megtalálták az életben azt a tudományterületet is, amit tulajdonképpen művelni szeretnének, és ott jól is érzik magukat. Van egy-két közös dolog szerintem egyébként, attól függetlenül, hogy egyedi életpályák vannak, ez is elhangzott részben, ez pedig az, hogy például külföldre érdemes, vagy legalábbis hát nem azt mondom, hogy muszáj, de érdemes menni. Ugye én is végzés után 4-5 évet töltöttem az USA-ba, illetőleg 3 évet Cambridge-ben. Össze lehet hasonlítani természetesen a kinti kutatásokat a magyar kutatásokkal. Én azt gondolom, és ez azért személyes tapasztalat, hogy a Szegedi Egyetemen végzett hallgatók megállják kint a helyüket. Ugye én összehasonlítom mondjuk egy Cambridge-i hallgatóval egy magyar országon végzett embernek a tudását, akkor ezzel tulajdonképpen semmi probléma nincsen. Általában mindig a hozzáállás az, ami a kritikus. Én még egy aspektusát nézném a dolognak, ugye itt mindig az szokott lenni, hogy fizikus, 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 és az, hogy mit is csinál egy fizikus egy nap, azért általában, hogyha én is körbenézek, akkor nagyon gyakran ez interdisziplinális területen dolgozunk. Tehát én személy szerint mikroszkópiával foglalkozom, és ez nagyon olyan szempontból érdekes, hogy már lehet, hogy furcsán fog hangzani, hogy nem csak fizikusokkal kell együtt dolgozni. Ugye Csaba is említette, hogy nagyon sok mérnökkel dolgoznak együtt, de például ugye a Balázs az ELI-ben dolgozik, nekünk vannak közös projektjeink az ELI-vel, és ez nagyon érdekes az, hogy mondjuk egy biológus, egy orvos, egy vegyész, vagy akár egy matematikus kollégával dolgozik az ember együtt, tehát ez egy örökös tanulás, tehát nem arról van szó, hogy az egyetemen tanulunk valamit, és utána ezt majd alkalmazni fogjuk, hanem tulajdonképpen, hogy ez korábban is elhangzott, egy készséget fogunk megtanulni arra, hogy utána egy problémát meg tudjunk oldani.
le tudjuk csupaszítani azt a problémát alapkérdésekre, és azokat valamilyen úton, módon meg tudjuk fogalmazni. Ez talán triviálisnak hangzik, de igazándiból nem az, ez tulajdonképpen a legnehezebb problémák egyike. Mivel foglalkozik egy fizikus, én azért azt is hozzátenném, hogy azért ezeknek a problémáknak a megkeresése sem egyszerű. Ugye, hogyha az ember kinyit egy bármelyik szaklapot, akkor ugye rá fog döbbenni, hogy azért a nagyon széles körben folynak a kutatások, tehát arra is vigyázni kell, hogy milyen területen helyezkedik el a későbbiekben az ember. Jó, ennyit akartam közé. Köszönöm szépen, és azt gondolom, hogy mind Bozóki Zoltán, mind Erdély Miklós kollégáinktól nagyon-nagyon fontos megállapítások hangoztak el. Tehát valóban itt a fizikának, illetve egyáltalán a tudománynak, a kutatásnak, a fejlesztésnek a működése az egy összetett dolog, amiben sokféleképpen meg lehet találni mindenkinek a saját irányát. Visszakanyarodva akkor első megszólalóinkhoz, Csabához és Lórihoz, azt kérdezem, hogy ti mindketten olyan cégnél dolgoztok, egy olyan profilú cégnél, ahogy ti is említettétek elsősorban, hogy én is mondtam, hogy nem az ugrik be össze az embernek, hogy hú, ide biztos fizikust keresnek. Tapasztaljátok-e azt akár a saját konkrét munkahelyeteknél, akár más adott területen létesült cégeknél, intézeteknél, hogy tényleg keresnek olyan embereket, akik a fizikához, a matematikához értenek? Tehát ez nem csak az esetetekben ilyen egyéni szerencse, hanem hogy ez tényleg egy ilyen meglévő dolog. Csaba, kezdjük. Egyértelműen igen. Tehát olyannyira, hogy talán lehet tudni, hogy nem összemérhető a fizikusoknak a száma a mérnököknek a számával jellemzően. Tehát hogyha azt mondom, hogy 10-szer annyi mérnök végez egy adott évben, mondjuk villamos mérnök plusz gépészmérnök, mint fizikus, akkor valószínűleg még keveset is mondok, nem beszélve a szoftveres területekről. Na most nekem az előző csoportomban majdnem több volt a fizikus, mint az egyéb területre jövő kolléga. Tehát szerintem ez így eléggé erős bizonyítéka annak, hogy nagyon-nagyon-nagyon keresik a fizikusokat, keresik matematikusokat is egyébként az igazság, tehát kimondottan szeretik azokat a kollégákat, akik ilyen nagyon erős kvantitatív területre jönnek, hogy ez a már említett probléma megoldással függ össze, mással függ össze, nem tudom, de előnyös, az biztos. Én nagyit tennék ehhez hozzá, hogy az a tapasztalat például nálunk, hogy ezek a csapatok működnek a leghatékonyabban, tehát ahol vegyesek az emberek, tehát fizikus, a matematikus, az informatikus, egyébként itt Szegeden van egy a kettő darab applikációs csoport is, és ott is vannak olyan kollégák, akiknek végzettsége biológus, valaki villamosmérnök, tehát én azt gondolom, hogy a fizika ilyen szempontból, mondjuk mivel mérőberendezéseket gyártunk, nálunk ez egy közös nyelv, úgymond. És ezért is például a szoftverfejlesztésnél is jobban szeretjük azt, meg sokkal hatékonyabb az, hogyha tudjuk, hogy miről beszélünk. Tehát itt nyilván a mérési módszer fejlesztésről akkor sokkal egyszerűbb elmagyarázni valamit egy olyan szoftveres kollégának, aki mondjuk ért a fizikához, vagy esetleg fizika végzettsége van. Tehát ahogy Csaba is mondta, egyébként nálunk is konkrétan az én csapataimban a fele fizikus végzettségű. Köszönöm. Tehát biztatunk mindenkit, hogy az senkiképp ne rettentsen meg senkit, hogy mondjuk a műszaki mérnöki szakokon tényleg sok százas évfolyamok vannak. Itt meg inkább előny is lehet az a mi egyetemi képzésünkön is, hogy kis létszámú, alapvetően kisebb létszámú képzések, csoportok vannak, hiszen ez sokkal jobban lehetővé teszi az egyéni képzést, illetve egyénileg a hallgatókkal a foglalkozást, ami hát aztán a később a munkahelyeken, munkaerőpiacon is egy előnyként jelenik meg. Barnabás, Balázs, hozzátok most egy olyan kérdésre fordulok, hogy elhangzott az is már többetektől, hogy
nagyon fontos az, hogy tényleg külföldi tapasztalatszerzés, illetve a külföldi kollégákkal való együttműködés. Ennek mostanában az eléggé körülményei sokkal könnyebbé váltak, mint korábban, talán az internetnek köszönhetően, részben ugye ránk kényszerült járványhelyzet miatt is. Tényleg hogyan zajlik ez, mennyire lehet élőben, idézőjelben, vagy folyamatosan külföldi partnerekkel együtt dolgozni? Balázs, először téged szólítalak ez ügyben. Mikrofon, Balázs. Köszi. Az én munkájám az eléggé magától értetődő, hiszen egy nemzetközi kutatóintézet vagyunk, tehát nálunk a kollégáknak egy ilyen nagy része külföldi, tehát már csak ezért is eléggé magától értetődő, hogy ez egy ilyen nemzetközi közösséget jelent. Természetesen a másik aspektus nálunk az az, hogy mi egy, ahogy mondtam, egy felhasználói kutatóintézet vagyunk, mi állandó kapcsolatban vagyunk külföldi partnerekkel, kutatókkal, akik érkeznek hozzánk a javaslataikkal, ötleteikkel, hogy ők mit szeretnének vizsgálni, és akkor együtt kifundáljuk, hogy ezt hogyan tudják nálunk megvalósítani. Tehát ez egy állandó, és egyébként szerintem egy nagyon érdekes dolog, hogy ennyiféle emberrel a világnak minden részéről lehet kapcsolatot teremteni, vagy biztosak benne, hogy sokaknak ez is egy nagyon érdekes és pozitív dolog. Ez szerintem egyre inkább, tehát a világ is e felé halad, úgyhogy ez egy nagyon fontos része a fizika képzésnek is szerintem, hogy már erre készül az ember, tehát én is voltam többször külföldön, már a PhD tanulmányaim alatt volt lehetőségem szintén a diplomunka, még, tehát még a mesterképzés alatt is külföldre menni. Nagyon jó dolog is külföldre menni, vagy úgy gondolom még, hogyha most éppen a lehetőségek annyira nem is jó, vagy nem adottak, de ez nagyon fontos, egyre inkább ez lesz a jellemző, és ez egy jó dolog szerintem. Köszönöm. Barnabás? Nincs hang, mikrofon. Most már van, köszönöm. Szóval én ezt annyival egészíteném ki, tényleg rengeteg lehetőség van, viszont az fontos szem előtt tartani, hogy ezek a külföldi lehetőségek, ezek viszonylag ritkán, legalábbis csillagászat területen viszonylag ritkán magától értetődőek. És nincsenek lezsírozva pozíciók, hogyha valaki elvégzi mondjuk a mesterszakot csillagászatból, akkor automatikusan várják kint például, nem is tudom, egy angol elit egyetem PhD képzésén. Rengeteg pozíció van meghirdetve, ösztöndíj van meghirdetve, ezekre viszont pályázni kell. Ha viszont az embernek jók az eredményei, jók az képzés során összeszedett képességei, szkíjei, akkor viszont nagyon jó eséllyel tud kimenni az ember külföldre egy magyar diplomával a zsebében. És itt visszautalnék arra, amit korábban Miklós mondott, hogy nekem is az volt a benyomásom, hogy önmagában a képzések között, tehát mondjuk a mesterszak végéig nem jelent jelentős előnyt például csillagászatból az, hogyha valaki egy nyugat-európai egyetemen végez. Innentől kezdve pedig egyéni preferencia, hogyha valaki külföldön szeretné kipróbálni magát, vagy külföldön szeretné képezni magát, akkor mikor vállalja ezt a kintartózkodást. Most már egyre gyakrabban hallunk olyat, hogy valaki eleve külföldön kezdi az egyetemet, de hogyha valaki mondjuk csak a doktori éveit követően megy ki egy-két évre külföldre kutatni, akkor sincsen semmivel sem elkésve. Köszönöm szépen. Közben kérdezőink bátorságot nyertek, és kaptunk egy kérdést. Van-e lehetőség a fizikai tanulmányok mellett az egyetem keretein belül a műszaki világ újdonságainak megismerésére? Mit gondolnak a jelenlévők ennek fontosságáról, és ne csak az elméleti részt ismerjük? Azt gondolom, erről részben volt már szó, de talán pont jól is jön ki a dolog, hogy ez ígyben visszaadjam a szót Bozóki Zoltán és Erdély Miklós kollégáinknak. Zoltán. Köszönöm. Hát igen, ez egy nagyon jó kérdés. Hát én azt gondolom, hogy a saját kutatásaimra gondolok, tehát például mi a gépjárműiparban a legújabb fejlesztéseket vizsgáljuk, a legújabb
még piacon sem lévő megoldásokat tesszük hozzá a magunk járulékát a mi mérési módszerünkkel, illetve hát a másik példám talán ez a földgázipari mérőműszer fejlesztés, ahol mert hogy a földgázipar nem hangzik olyan látványosan valakinek, hogy nem tetszik annyira, de azért azt, hogyha valaki elképzeli, hogy mi olyan műszert fejlesztettünk, amelyik egy olyan fúrótornyon működik folyamatosan, ahonnan napi 6 millió dollár értékben jön le hát a földgáz, és hogyha a mi műszerünk bejelez, akkor leállítják azt a termelést, mert túl magas a szennyező tartalom az előállított földgázba, és csak akkor indítják újra, hogyha mi műszerünk, tehát itt a Szegedi Tudományegyetemen kifejlesztett műszer azt mondja, hogy most már biztonsággal újraindítható. Tehát én azt gondolom, hogy ezek kritikus alkalmazások, műszakilag az élvonalhoz tartozó alkalmazások, tehát mindenféleképpen ezek izgalmas projektek, és a gyakorlati élet szempontjából nagyon fontos tapasztalatokat lehet szerezni. Köszönöm. Miklós? Hát igen, egyértelműen a válasz, hogy igen, tehát lehet élvonalbeli kutatásokat, akár műszerfejlesztést, akár más kutatásokat csinálni, és ha saját példámat kellene előhoznom, nyilván azt tudom a legegyszerűbben. Mi mikroszkópiával foglalkozunk, egy olyan mikroszkópot fejlesztünk, aminek az alap ötletéért 14-ben adtak kémiai Nobel-díjat. Akkor, tehát eléggé új módszernek tekinthető Magyarországon, és az egy kezemben meg tudom számolni, hogy hány ilyen mikroszkóp van, de a mikroszkópnak a fejlesztésével, tehát nem az, hogy bemegyek a boltba idézőjelbe, és megveszem ezt a mikroszkópot, és használom, Magyarországon lényegében egyedül vagyunk. És én azt gondolom, hogy a Szegedi Egyetemen nem mi vagyunk az egyedüli ilyen kutatócsoport. Nem feltétlenül nyilván első-másodévesek fognak csatlakozni ezekhez a csoportokhoz, és elkezdeni a kutatómunkát, inkább már a mesterszakosok, és hát értelemszerűen utána a PHT-val lehet legnagyobb hatásfokkal csatlakozni ide, de nem kizárt értelemszerűen, hiszen a szakdolgozat, nálunk is többen írtak már szakdolgozatot ebben a témában. Tehát igen, egyértelműen a válasz, hogy vannak top kutatások és top akár műszaki jellegű fejlesztések is. Zoli, parancsolj! Igen, ez annyit szeretnék hozzátenni, hogy annak idején, amikor én végeztem, én Budapesten végeztem, bocsánat, mielőtt már végeztem volna, mert harmadéves koromban fölmentem a KFK-iba keresni egy olyan területet, ahol az egyetem mellett tudományos vagy kutatási munkát is végezhetnék. Több területet megnéztünk egy barátommal, és például volt olyan terület, ahol hát Mössbauer effektus vizsgálata során kiskocsit kellett volna húzigálni, és amikor az ember már nagyon megtanulta az elméletet, akkor lett volna egy lehetősége, hogy az ő mintáját is rátegyék a kiskocsira, és az is húzigálják. Tehát őszintén szólva ez engem nem hozott lázba egyáltalán. Átmentünk a későbbi PhD témavezetőmnek a laborjába, aki azt mondta, hogy hát ő még nem megmondta őszintén, hogy nagyjából mi az, amivel foglalkozni szeretne, tehát azt szépen megmondta, azt mondta, hogy nem tudja pontosan még, hogy hogyan fogunk a A-ból eljutni a B-be, hogyan lesznek eredményeink, de a téma izgalmas, fontos és újszerű megközelítéseket kíván, tehát mindenféleképpen bátorított minket, ahogy én is bátorítom a mostani hallgatóimat, hogy keressenek új megoldásokat, találjanak új megközelítéseket, és ezáltal tudunk sikeresek lenni, és betörni olyan területekre, ahol amikkel előtte nem foglalkoztak, tehát teljesen új irányokat tudunk létrehozni.
gondolom, hogy ilyen szempontból is a maga a fizikus, illetve a szegedi fizika is hát nagyon hasznos és eredményes. Köszönöm szépen. További kérdést nem kaptunk, úgyhogy akkor arra szeretném kérni a szereplőket, hogy egy-egy záró mondatot mondjanak. Itt a gondolok elsősorban arra, hogy a felvételi előtt álló diákok felé biztatás, tanács, bármilyen egyéb meglátás. Akkor haladjunk az eredeti sorrendben, Csaba. Köszönöm. Jó. Igazából kicsit időközben eltávolodtam az eredeti képzettségemtől, hiszen, ahogy mondtam, autóipar szoftverfejlesztés. Ennek ellenére én nagyon örülök, hogy Szegeden végeztem, tehát egyetemi évek alatt sok mindenbe be tudtam tekinteni, alapkutatásba is, lézeres alapkutatásba is, illetve egyéb területekre, autóipari szoftverfejlesztésekre. Nekem abszolút egy jó választás volt, tehát ezt mindenkinek jó szívvel tudom ajánlani. Különösképpen lézer területen szuper jó lehetőségek vannak ott helyben Szegeden, de hogyha nem lézerre szeretne az ember foglalkozni szoftverfejlesztésben, mérnöki területen, egész országban, és hát nemzetközi szinten is úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon nyerő ez a diploma, úgyhogy mindenkinek jó szívvel ajánlom, ahogy mondtam, kemény lesz, az biztos a bizonyos részeken, de senkinek csüggedjen, és kitartást kívánok mindenkinek az egyetemi évekhez. Köszönöm. Lóri? Többnyire meg tudom ismételni azt, amit Csabi mondott, de esetleg még hozzátenném ezek mellé, hogy amikor én is elkezdtem még 2007-ben a fizika szakot, akkor nekem egyrészt, tehát én se gondoltam volna, hogy én a szoftverfejlesztés felé fogok menni, de annyit állíthatok, hogy Szegeden a fizika képzés sikerességéhez hozzátartozik a fizikus generációkat tanító oktatók lelkes munkájának. Szerintem betudható, hogy ennyire sikeres. Mellesleg én még a családias légkört is, meg jó összetartó volt szerintem az évfolyam. Majd lehet, hogy Balázs majd egyetért. Én úgy gondolom, hogy szerintem értékes diploma mindenféleképpen, tehát itt a példákból is kiderül, hogy nagyon értékes diploma, ha tehetném, én újra fizika szakra jelentkeznék. Igazából körülbelül ennyit szerettem volna még hozzáfűzni. Köszönöm. Balázs! Igen, hát az első dolog, amit én javaslok, hogy gondoljon végig minden felvételiző, hogy mi az, amit szeretnek csinálni, ami érdekli őket, mert az az, amit aztán később nagy lelkesedéssel, odaadással tudnak csinálni, és akkor lesznek a legeredményesebb. Tehát szerintem az egy első és egyik legfontosabb szempont. Hogyha valaki bizonytalan, hogy mégis mivel szeretne foglalkozni, azoknak biztosan, hogy egy jó választás a fizika és a szegedi fizikus képzés. Ahogy itt a példa most a jelenlévők, vagy hogyha körbenézünk a fizikai intézetnek a honlapján, minden példa azt mutatja, hogy nagyon sok lehetőség van fizikusként, tehát nagyon sok irányból lehet tovább menni. Nagyon sokféle területen lehet dolgozni. Tehát ilyen szempontból mindenképp egy olyan tovább lépés az embernek az egyetem irányába, amiből utána igen sok irányba lehet még tovább menni. Ami miatt talán a szegedi fizikát ajánlanám, az, amit Lóri is kiemelt, hogy összevetve mondjuk, ha most a mérnökökkel vetjük össze, hiszen ilyen területeken sokkal kisebb létszámú képzés van, egyelőre reméljük, hogy ez változni fog. Na, a családias légkör ettől függetlenül is szerintem mindig rendelkezésre fog állni az STM és a fizikai intézetbe, tehát maga az itt töltött évek is biztos, hogy alapvetően pozitív élményeket jelentenek majd mindenki számára, de ahogy mondom, a későbbiek szempontjából is az a tudás, amit itt megszerez az ember, tehát az a
nem az a lexikális tudás, hanem az a gondolkodásmód, amit fizikusnak lenni jelent. Ahogyha ezt itt megszerzi az ember, akkor azzal igen-igen sok mindenhez föl van vértezve a későbbiek szempontjából. Úgyhogy én ezek azok, amiket kiemelnék, és ami miatt én ajánlom a felvételizőknek a fizikát és a szegedi fizika képzést. Köszönöm. Barna? Én is ezeket tudnám elsősorban kiemelni, tehát az a sokrétű ismeretek, matematika, fizikai ismeretek, informatikai tudás, programozás, probléma megoldás, és mindez, ez egy viszonylag kis családias közösségben nyerhetőek el ezek az ismeretek, de hogy ne csak ismételjem az előttem lévőket, a csillagászat maga az borzalmasan izgalmas terület. Felfogni mindazon távolságokat, méreteket, tömegeket, folyamatokat. Tényleg csak azt tudom javasolni mindenkinek, hogy kóstoljon bele, mert fantasztikus távlatok nyílnak ki. Arról nem is beszélve, hogy a visszajelzések alapján, hogyha valaki asztrofizikusként mutatkozik be, hát az elég menő hangzik. Ezt nem én állítom, ezt csak nekem mondták. Köszönöm. Zoli? Nagyon csak annyit szeretnék még ezekhez hozzátenni, hogy én nagyon optimista vagyok egyrészt a fizika, másrészt úgy általában a magyarországi kutatás, fejlesztés, innováció, közel és középtávú jövőjét tekintve azt gondolom, hogy óriási fejlődés előtt állunk, óriási fejlődés fog következni. Nem csak azért vagyok ilyen optimista, mert alapból optimista természetű ember vagyok, amikor a magyar labdarúgás a legmélyebb ponton volt, én akkor is bíztam benne, hogy majd előbb-utóbb EB-kre, VB-kre fogunk kijutni, ami ugye meg is történt már részben. Tehát nem csak az általános optimizmus mondatja velem, de egyrészt a körülmények, másrészt pedig az, ami még optimistává tesz, hogy a körülöttem dolgozó fiatalokat látom, hogy nagyon ügyesek, nagyon lelkesek, nagyon szép tudományos jövő előtt állnak, ami nyilván egy ilyen általános felívelő szakaszra ad reményt a közeljövőt illetően. Köszönöm, és akkor végül, de nem utolsó sorban, Miki. Nem akarom ismételni az előttem lévőeket, csak annyit tennék hozzá, hogy mindenki próbáljon első kézből informálódni. Ha a Szegedi Tudományegyetem fizika szakja érdekli, akkor nyugodtan nézze meg a honlapot, nyugodtan keresse meg az ott lévő embereket, nagyon szívesen, akár személyesen is beszélgetünk, hát már amennyire a lehetőség engedik, és mindig csak első kézből próbáljanak információt nyerni az egyetemről. Köszönöm szépen, zárszónál ennél jobbat nem is kívánhattunk volna. Köszönöm a beszélgetésben résztvevőknek a részvételt, a programmal pedig akkor haladunk tovább.